Ez itt az RCB Tech RE24-es roller, ami a középkategóriát célozza. Hátsó kerék hajtása van, 800 wattos csúcsteljesítményt képes leadni, a sebessége ugyan 25 km/h van szabályozva, de ez kiiktatható, és akkor akár 45-öt is megy. A fékek bovdenes tárcsafékek ABS-szel. 60 km-es elméleti hatótávja van, és elől 4, hátul pedig egy rugós felfüggesztés kapott. Az önsúlya 28,5 kg és 10 colos defekttűrő kerekeken gurul, és IPX4 védettsége van, és okos telefonnal is összekapcsolható. Mindez a teszt készítés idején jó nagy akcióban, 500 eurós áron kapható a gyártó oldalán. Én Renátó vagyok, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy milyen ez a gép. Kezdjünk! Nézzük a kicsomagolást, ami egyébként csillagos ötös. Remekül be van csomagolva, és nincsen hungarocell, így nincs nagy kosz sem utána. A gép szinte össze van szerelve, szóval minimális tudással és pár perc alatt menetkészre hozható. A dobozon a rolleren kívül kapunk még egy töltőt, ez 109 wattos, adnak hozzá egy szerszámcsomagot, egy biztonsági útmutatót és egy típusbizonyítványt, valamint egy kézikönyvet. Hogyha eltávolítottad a csomagolóanyagokat, csak fel kell állítani a kormányrudat és betekerni a rögzítését. Utána a markolatokat kell felcsavarni, ami sima ügy, van saját menete, csak bele kell tekerni a kezeddel. Ezután csak imbusz kulccsal fel kell csavarni a fényszórót. A kormányrúd magasság 3 fokozatban állítható, én egyen magasabbra emeltem, ehhez szerszám sem kell, gyors rögzítős. Ezután még a kezelőpanelt beállítottam a nekem kényelmes pozícióba, és ráhúztam. Végül pedig nem volt más hátra, mint az RCB Tech appot letölteni a telomra, és pillanatok alatt össze is párosította a rollerrel. Ha fel van töltve és a gumik is fel vannak fújva, valamint a súlya miatt ugye biztosítást kell kötni rá, ugye több mint 25 kg, utána már lehet is vele menni. Azt láthatták a szemfülesek, hogy 43 km-t mutat a futás teljesítmény számláló kibontás után. Megkérdeztem az RCB-t, és azt mondták, hogy véletlenszerűen pár rollert kivesznek minőségellenőrizni, felteszik egy padra és futtatják egy kicsit. Na, az én gépem pont ilyen. Hogyha ezzel találkoztok, akkor nem azt jelenti, hogy használt, hanem még a gyárban feltették tesztpadra. Nos, hogyha összeszerelted, akkor így néz ki a masina. A piros szín dominál, ez van keverve a feketével. Az látszik rajta, hogy nem egy ilyen alapgép, és az is, hogy terepre is képes menni. Hát elég masszív, látványos, rugós felfüggesztése van, a terepgumikkal körült, tényleg látszik, hogy ez egy terepre is készült masina. Mutatom is közelebbről, a kormányrúd magassága állítható, mint említettem, 3 fokozatban, és ehhez szerszámra nincsen szükséged. A kormányrúd szélessége 60 cm széles, a markolat pedig kellemesen gumírozott, a fogása kényelmes. A markolatban van a gázkar is, ez kényelmes megoldás, én szeretem. A fékkarok kézre esnek, viszont hidraulika nincs, bovdenes megoldás, így a működtetésükhöz azért kell valamennyi erő. A bal oldalon van a vezérlőpanel, ezen egy bekapcsoló gomb, egy oldalra csúsztatható indexkar, a fényszóró kapcsolója, valamint egy módválasztó gomb van. Van mellette egy csengő is, ami manuális, jó hangos megoldás. Középen egy nagy, színes LCD kijelző van, ami nagyon jó fényerővel rendelkezik, napsütésben is jól leolvasható. A kijelzőről minden adat leolvasható, ami kellhet, a sebességfokozat, az aksi töltöttség, az indexek, valamint a futás teljesítmény, de trip komputerként is használható. Nos, hogyha lejjebb megyünk, van ez a tekerő, ezzel lehet kioldani a kormányrudat, és akkor összecsukható. És ez a kis lógó beakasztható ide-hátra, és így cipelhető vagy berakható a csomagtartóba. Ez alatt a tekerő alatt található a fényszóró, hát ez elég harmatos azért, lehet vele közlekedni este, de azért ez az utat nem világítja meg túl jól, pár métert látsz előre, és a fénycsóva is elég szűk. Ez a látni és látszani elvből inkább a látszanit elégíti ki. Aki sokat megy vele este, érdemes neki beszereznie egy pick-up fényszórót. Az első futóművet megnézve 4 darab rugós tagot látunk, amik néhány centis úton járnak, ezek menet közben egészen jól csillapítanak, de azért relatíve keményre vannak tervezve. Maga a felfüggesztés nagyon stabil, nem szitál nagy tempónál. A kerekek 10 colosak, fújhatók, de defekt és vágásmentesnek mondja a gyártó. Na meg itt a tárcsafék, ez átlagos felhozatal. Ja, és van sárvédő is, ami jó dolog. Nézzük a taposó felületet. A gép hasmagassága 17 cm, a taposó szélessége pedig 22 cm, a hossza pedig 56.
A felülete gumi, bordázott felülettel, így nagyon jól meg van oldva, nem csúszik. Van hátul egy kis lábtámasz is. A váz egyébként alumínium és vas keveréke, de az egész ránézésre és érzésre elég masszív hatást kelt, nem fog széthullani egykönnyen, az tuti. A roller terhelhetősége egyébként 120 kg. A taposó oldalán van 2-2 irányjelző LED, és közben csipogó hangot is kiad a roller, illetve itt oldalt van egy áramtalanító gomb, ezzel kilőhető az aksi. Hátul van még egy lábtámasz, alatta pedig egy rugóstagos felfüggesztés. Van egy kis hátsó lámpánk is, ez féklámpaként is funkcionál, valamint itt is van sárvédő. A hátsó kerékben van a motor, ez 500 wattos alapteljesítményű, de max 800 wattot tud leadni. A fék pedig hátul is ugyanolyan, mint elől, sima tárcsafék, plusz ugye itt van motorfék. A letámasztó a bal oldalon van, és ezen az oldalon van a töltőport is. Az akupak egyébként egy 48 voltos rendszer, 15,6 amperórás kapacitással, ezzel ilyen 50-60 km hatótávot ígérnek, a töltés idő pedig 8 óra teljesen lemerült telep esetén. Hát ez a hatótáv gyakorlatban azért nem érhető el. Én 85 kg vagyok, és vegyesen használtam a szoftveres tiltást kiiktatva, 30-40-es átlag tempóval, úgy inkább 25 km a reális, lekorlátozva 25-re pedig ilyen 40-45 km. Egyébként az aksi töltöttség adatokra pedig nem érdemes nagyon figyelni, mert ugye feszültség alapján mutatja, és hogyha erősen gyorsítasz, akkor gyorsan csökken a százalék, aztán hogyha utána meg cammogsz vele, akkor meg hirtelen megint jóval többet mutat. Nos, ennyit a külsőről. Ami viszont még fontos, hogy IP4X védelme van, azaz a ráfröccsenő vizet bírja, de esőben én biztos, hogy nem hajtanám, maximum kell rá rakni egy utólagos szigetelést. Ez a gép inkább a száraz időre van kitalálva. A mobilapp pedig elég egyszerű, lehet PIN kódos védelmet kérni rá, és pár dolog beállítható. Kapcsolható az appból a fényszóró, vagy változtathatók a sebességmódok, illetve néhány gyors beállítás érhető még el, úgyhogy egy teljesen alapfelhozatalt kapunk. Na de, menjünk vele, mutatom, hogy milyen használni. Hosszan kell nyomni a bekapcsoló gombot, és kiválasztani a fokozatot, és már lehet is vele csapatni, hogyha húzod a gázkart, már meg is indul. Megnéztem macskaköves úton, betonon, és a 10 colos kerekek plusz a felfüggesztés azért elég jól teszi a dolgát. Stabil, jól lehet irányítani, és az úthibákon is egészen kellemesen átmegy, de azért a futómű inkább keményre van állítva, viszont amikor a rugók dolgoznak, egyébként nincsen semmi nyöszörgése vagy vibrációja. Menet közben nyöszörgést egyedül a kormányrúdból hallani, mert ugye az nem fix, hanem egy összehajtható megoldás, ezért vannak benne mozgó alkatrészek. A roller motorjának ereje kellemes, van benne erő, de még nem kezelhetetlen, így még azoknak is egészen jól lehet, akik csak most ismerkednek a rollerezés világával. Mint említettem, 25 km/h van korlátozva szoftveresen, de a bátrak ezt könnyen ki tudják iktatni. Mindkét féket behúzva tartva kell bekapcsolni, majd 3-szor elforgatni a gázkart, és a szoftveres tiltás kikerül belőle. Hogyha pedig sima aszfaltra, tökéletes útra kerülünk, akkor aztán tényleg kényelmesen, nagyon stabilan vezethető, nagyon jó az úttartása, és lehet vele haladni is. A 85 kg-ommal 44 km/h végsebességre voltam képes az órája szerint, szóval akár városban, autókkal is simán lehet tartani a tempót, és elég jó a gyorsulása is. Van 3 választható sebességmód, az 1-esben 15, a 2-esben 20, a 3-asban pedig alapból 25 km/h a végsebesség, kikapcsolt tiltással pedig 1-esben 15, 2-esben 30, 3-asban pedig amennyit tud alattad. Megnéztem emelkedőn is, 20%-os emelkedőt is le tud azért küzdeni, szóval hogyha egy dombtetőn laksz, ez megoldja. Engem ilyen 13-14 km/h-val fel tudott vinni ezen az emelkedőn. Meg ugye maga a gumik, a hasmagasság és a rugós futómű képessé teszi arra, hogy terepre is menj vele, szóval megnéztem rossz utakon, murvás, kavicsos terepen, és igazából gond nélkül tudta ezeket a körülményeket is hozni. Nyilván az ilyen patkáról le- és felugratás, meg hasonlók azok meg sem kottyannak neki, hozzáértő kezekben elég sok mindenre képes ez a gép. Fékek terén, mint említettem, dupla tárcsafékes bovdenes megoldás van EABS-szel. Na most, a bovdenes fék olyan, mint mindig, azért kell erő a működtetéséhez, és a fék hatása az szó-szó, de az EABS az brutál erős. A fékhatás baromi jó, 40-ről is simán megállok lejtőn is, és nem is ez a gond, hanem az adagolhatóság. Hogyha egy picit elkezdek fékezni,
A tárcsafék akkor ugye működik, de akkor még alig van fékhatás. Hogyha egy picit jobban behúzom, akkor pedig hirtelen bekapcsol a motorfék, aminek akkora ereje van, hogy sokszor még aszfalton is blokkolja egy picit a hátsó kereket, és a fék az ilyen hirtelen jön. Lazán fékezel, majd hirtelen egyszer csak előre billensz a fékezéstől. A menüben van erre beállítás, de hiába állítom bármelyik fokozatra, akár kikapcsoltra, akkor is ugyanez van. Ez 40-es tempóról még egész jó, de hogyha 10-15-ről fékezel, akkor néha eléggé meglepő tud lenni. Hogyha az adagolhatóság jó lenne, akkor szuper lenne ez a fék, így viszont csak nagy a fékerő, de nagyon kell vele figyelni, főleg terepen, mert tényleg hirtelen jön meg a fékerő a hátsó kerékre. Nos, ez volt az RCB RE24-es bemutatója. A gyártó oldalán 1200 eurós alapára van, ami a videó készítésekor 500 euró. Az RCB-t egyébként itthon is árulják, például a Decathlon, jelenleg körülbelül 260 000-es áron, így a gyártónál érdemesebb venni, hogyha érdekel a termék. Van hozzá kuponkód is a gyártó oldalán, a RENRG20 kóddal 20 euró lejön belőle, szóval 480 euróért, cirka ilyen 193 000-ért elhozható. Ennyi pénzért átlagosan jó középkategóriás rollert kapsz az RCB RE24 személyében, aminek jó az úttartása, elég masszív a felépítése, és tényleg rossz utakon vagy terepen is simán használható, és igazából ez különbözteti meg az átlag rollerektől. Ennyi pénzért hozza az elvárható szintet, kifejezetten negatív pontja nincsen szerintem. Nyilván hidraulikus fékeknek örültem volna, de ezen az áron az nagyon nem jellemző, na meg egy tényleg jó első fényszóró még jó lenne, de ennyi pénzért elég sok konkurense is van, de hogyha tetszik ez a piros-fekete dizájn, meg a terepre is jó kivitel, akkor simán ajánlható részemről. A tartóság meg nyilván csak idővel derül ki, én beleraktam körülbelül 60 km-t a teszt során, és ez idő alatt semmilyen problémába nem ütköztem. Ti mit gondoltok róla? Vennétek ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tartalmak. Köszönöm szépen, viszlát a következő videóban, ciao.